Sebők megállítja még a vonal előtt. Aztán kiteszi Présingernek, vissza, jól lép oda az újpesti játékos, nagyszerű passz és Bárdi! 3-1. Megcsokolja az Újpest címert Bárdi, és Balázs tényleg remek csere volt. Gól után gólpassz. Ez igen. 3 játékos összehoz 3 újpesti gólt. Sebő kiteszi Présingernek, visszakapja, de nem cselekszik elég gyorsan. Balázs odalép, aztán pedig önzetlenül lekészít Bárdinak. Így születik meg a harmadik hazai gól. És Bárdi 2 meccsen 3 gólt szerez.